Hármas ikerkecskék születtek egy farmon. Az ikerkecskék igazi kuriózumnak számítanak. Egy kecskének nagyon ritka, hogy ennyi kölyke jön a világra. A három kecskén kívül egy negyedik is született, de az a hideg miatt megfagyott. Náluk az a lényeg, hogy minél előbb talpra álljanak. Tehát ugye az ilyen zsákmányállatoknál, mint a kecskék, birkák, ilyesmiknél, a legfontosabb az, hogy talpra álljanak, és akkor hát végül is így csak három maradt meg. Hát a kicsik azok még szopíznak, már ugye a szénát próbálják kapdosni, tehát nyomnyogják már a szénát is, de leginkább még anyára szorulnak. Úgyhogy. A kecskéknek még nincs nevük. Tudom, én csak így jöttem az úton, és csodálva nézem, nagyon aranyosak a kicsik, tündéri szépek. Csak megláttam az úton, és megálltunk megnézni közelebbről is. A kecskéket már több óvodás meg is látogatta. Hallottuk a városban, hogy kis kecskék születtek, és hogy hárman is egyszerre, ami elég ritka. És úgy gondoltuk a gyerekekkel, hogy mindenképp ki szeretnénk jönni megnézni őket mi is, hogy kicsit megsimogathassuk, megláthassunk ilyet, mert ez nem mindennapi dolog. Ó, nagyon tetszett nekik, teljesen el voltak ámulva tőle, hasonlított nekik a kisbabákhoz, a hangjuk is, úgyhogy teljesen oda voltak tőle, és kértek is már, hogy jöjjünk legközelebb is, minél hamarabb. Az állatait nagyon szerető gondozó televíziónknak elmesélte. Könnyű szülés volt, de mivel nagy volt a hideg, ezért éjszaka egy ballonban meleg vizet vitt ki, a szalma alá tette, hogy melegen legyenek a kis gidák.